Sziasztok srácok, a mai videóban Brawl Stars-ozni fogunk, és megpróbáljuk Dynamite-ot felpussolni 600 kupáig, na kezdjünk is bele. Na, ezt a pályát nagyon nem szeretem. 3 Dynamite, az egyik pont mellettem. Két Power Cube. Buzz megölt a Buzz-t. Hoppá, ez nem sikerült. A másik. Ugrálunk utána. Milyen reakciója? Támad? Akkor én is visszatámadok. Jó, azt megöltük. Jön a Pam. Hoppá, azt nagyon félrelőttem mindent. Lehet, hogy meghalok. Mégsem. Mégis. Legalább plusz 2 kupa. Nem baj, 580. Nem rossz. Ha valakibe szeretne friendelni, akkor írja le kommentbe a nevét. Csak annyit kérek, hogy iratkozzon fel és lájkoljon. De elég egy like. Mindegy. És ha leírtak kommentbe a nevét, megírom a kommentbe a player ID-n, amivel ugye befriendelhet. Na térjünk is vissza. Spike. És ha minden igaz, akkor nem sokára fogok egy barátommal is felvenni egy videót. Ha jól tudom, ma fogunk felvenni együtt egy videót, és szerintem azt ma fogom feltenni. Szóval érdemes ma még nézni a csatit. Oké. Brawl Stars videó lesz. Kommentbe írjátok le, hogy nektek melyik a kedvenc skinetek. Megint előbb megkaptam plusz 2 kupát, most meg visszabuktam plusz 2 kupát. Plusz 2 kupát, mínusz 2 kupa. Na. 2 Rockability Mortis. Persze, hogy folytatom. Körbe vagyok véve erős karakterekkel. S. Nézzük. 2 Power Cube. Az S nem itt volt, de már jön is. Jó, meghalt. Most egy kis idegen pillanat. Láttatok itt valakit? Kár volt megszólalnom. Plusz 4 kupa legalább. Az is valami. Nektek tetszik az új betöltőképernyő itt? Ez a... nem is tudom mi. Volás. És december 6-án fogunk kapni egy ingyen karaktert. Egy majom karaktert a Buzz és a Great Triohoz, ha jól tudom. Vagy a Lola és a Buzz Triohoz kapjuk majd, mikor. Vagy nem tudom, az lényeg, hogy december 6-án fogunk kapni egy ingyen karaktert. Ha láttátok ezt a majdnem Brawl Talkot, akkor benne mondták. Ez necces volt.
Utálom, hogyha megyek, és egy camperben belemegyek, és megöl, ugye. Főleg Dynamite-kal. Hol lehet ez? Valahol itt. 11 Power Cube, és nem csodálom, hogy még időm se volt lefeliszteni. Jó, 10 kupa kell, skacok, 10 kupa. És meg lesz a 600 kupa Dynamite-kal. Belagolt a game. Na, bocsis kacok a laggér. Még 2 Power Cube. Az kikró. Valaki spectatelt valakit. Ugye kijön valaki a hátam mögül. Kell bejövök onnan. Ezt nem így terveztem. Ti tudtok double dino jumpot? Ezt nem hiszem el. Most mínusz egy kupa. Amúgy szerintem a losing animációja nagyon jó. Mi? Jó. 2 Power Cube. Ott lesz hogy is. Harcol egy króval, és meg fog halni a méretből. Akkor én elviszem a Power Cube-ot. Visszamegyek króhoz. Oj, Mortis. Engem, Lici, hagyjatok ki. Gyere a falakhoz, kró. Hát itt több esélyem van, mint a krónak. Nem, skacok? Akkor inkább menjünk, adjuk. Úgyhogy, ha megint egy camper fog megölni, én nem tudom, mit csinálok. Na, előbb itt haltam meg előző meccsbe. Ott tartottunk, hogy ti tudtok dino jumpolni. Én nem. Vagyis double jumpolni. Mindegy. Egy utat hagyok csak. És persze egy rossz utat hagyom meg. Ez rám jellemző. 5 kupa. Nézzük ezt. 5 kupa vajon meg lesz? Sárkli van. Mi történik? Akadozik a játék. Srácok! Hogyha most ezért halok meg. Nem hiszem el, mi történt? Menjünk vissza. De van netem. És mi volt? Jó, most nem. De nem, az előbb ez miatt buktam 6 kupát. Nem hiszem el. Én pihenket visszaállítom.
Kommentbe írjátok meg, hogy legyen-e olyan challenge, hogy keréken kipörgetem, hogy kivel jöjjek. Szerintetek legyen? Ezt írjátok meg kommentbe. Opszi. Még nem melegítettem be. Ez a baj. Jackie-vel nagyon rég jöttem. Jó. Ne. Hát ez tovább fog tartani ez a videó, mint hittem. Ki fog rajta. Csak legyen meg a 600 kupa. Most meg botokat kaptam? Hát. Jó, legalább egy win. Mondjuk nem baj, nem leszek első. Ez a Cordélus azért. Akkor sem kéne bejöjjek. Jó, mínusz egy réteg bukor. Mi? Ide leállok. Meghalt. Ott van egy Hems. Kimaradt. Buster. Jó. Azért necces volt, amikor Cordélus elvitt. 9 kupa. Közben, hogyha még 2-t megyünk, akkor megvan a... Hogyha a 2 plégént nyomok, még akkor megvan a teszkem is. Most megint leáll, vagy mi? Ezt nem hiszem el. Hát ez... Szerintem, ha megint leáll, akkor ez nem lesz fent YouTube-on. Ez a videó. 12 perce megy. Majd ráfrissítek a telefonra a következő videó előtt. 4-en vagyunk. És egy Mortis. Ide fog jönni. Jó. Jó, nekem a harmadik hely is bőven jó. Plusz 6 kupa. Na, akkor ott tartottunk, ahol az előtt, csak ne fagyjon, de... Ez most komoly. Nem áll, srácok. Jó, most kicsit hamarabb töltött be. Bocsi, hogy most ennyire rossz a wifi. Elnézést kérek érte. Hát akkor azt... Nem. Jó, menj vissza. Na már, Mortis. Jó, legyek 5. akkor. Jó. Ezt nem gondoltam el. Nem baj, ez így jó. Akkor 4. leszek, vagy még kiesnek. Szerintem most fogok itt meghalni.
milyen szerencsétlen vagyok. Viszont már csak 5 kupa kell. Na. Harajuk Worms. Az van egy jó skin. Csak szétszedem, de kijövök. Jó, eltaláltam a bibit. Grom. Hát ez nem lesz jó. Ajaj. Miért kell bemenni? Nem fogok témálni. Ajaj. Az baj. Mennyit vannak? Akkor 6 kupa. Hogyha, skacok, hogyha most harmadik leszek, akkor pont 600 kupa. Szerintem, ha most elérek a harmadik helyig, ha odáig túlélem egyáltalán, akkor meghalok direkt, jó? Ez így pont 600 kupa. Akkor addig most kempelek. Gél. Ki kéne választok egy bokrot. Ez jó lesz. Ideális bokor. Jó, meghalt egy Edgar. Nagyon várom azt az új ingyen karaktert amúgy. Én nem tudom, hogy vagytok vele. Viszont várható, hogy mindenki ezzel fog jönni. Mindenki. Mint az Edgarnál, hogyha akkor már játszottatok. És amikor megkaptuk ingyen, mindenki ezzel jött, a szerverek tele voltak Edgarral. Ez nagyon jó volt. Még 3-an essenek ki. De én ne legyek köztük. De beszorítottak. Légy szíves, ne. Nem. Jó. Nem jó. 5. lettem legalább. Plusz 2 kupa, remek. Akkor most, ha 4. leszek, az 4 kupa. És akkor lesz meg pont. Robbo Mike.